Hazánkban minden évben előfordulnak vízi tragédiák. Nem csak az úszók, de a vízibiciklizők és a horgászok is rendszeresen szenvednek el baleseteket. Közeleg a szezon. A vízi sportok, az úszás, a fürdőzésnek ugye a nagy szezonja. Benne van talán az is most egy kicsit a levegőbe, hogy az elmúlt években ugye a Covid-járvány és hasonló gondok miatt azért az emberek egy kicsit visszafogottabban látogathatták a vízpartokat. Ez rejt magában némi veszélyt, hiszen most talán felszabadultabban nagyobb tömegek fogják megkeresni hazánk vizeit, akár tavait, akár folyóit, üdülőhelyeit, illetve talán sokan azt gondolják, hogy ez egy picit ilyen felszabadultabb érzést is fog nekik nyújtani, ami, mint említettem, az én megítélésem szerint nagyobb veszélyt rejt magába. Hát ettől próbálnánk őket ugye megóvni, és próbálnánk őket lebeszélni, hogy lehetőség szerint a józanész és a szabályok betartása mellett úszkáljanak, fürdőzzenek, csónakázzanak, száppozzanak, és mondhatnék még ezer ilyen dolgot, de megemlíthetném csak akár simán a horgászokat, hiszen azért az elmúlt durván 22-23 év alatt azért nem egy esetben volt, hogy sajnos horgász szenvedett balesetet, természetesen hát a fürdőzők azok magasan vezetik a listáját ennek a baleseti statisztikának, tehát mindenkit óva intenék. A legtöbb balesetet a képességek rossz megítélése okozza. Tehát egyszerűen arról van szó, hogy nincsenek tisztában a valós képességeikkel, nincsenek tisztában, hogy egy adott vízterület, legyen az pláne egy folyó, de mondjuk legyen az csak egy tó is, ugye, akár egy dombori, akár egy sió, teljesen mindegy, ugye a sodrásából adódna, Duna, nem is beszélek róla. Tehát egyszerűen nincsenek tisztában, hogy egy sima átlagos úszó tudás, ami a medencébe helye közel arra jó, hogy egyik végétől talán elvergődünk a másikig, az mennyire kevés ahhoz, hogy mondjuk egy nyílt vízen ugyanezt meg tudjuk tenni. És általában ebből vannak a balesetek. Tehát elfáradnak, kifulladnak, begörcsölnek, megijednek, félrenyelnek, és a többi, és a többi, és azután egy láncreakciót indít el, aminek sok esetben tragédia a vége. Bizony, ha bármilyen vízi járműre szállunk, tényleg legyen az most nagyon divatos a száp, legyen az egy kajak, egy kenu, egy kis csónak, vegyünk fel egy mentő mellényt. Egyszerűen azért nem egy eset, tényleg vissza lehet nézni Balatonon is, mennyi ilyen eset volt, vízi bicikliről beesett, többet már nem is jött fel. Hiszen ugye szoktam mondani, hogy a baleset azért baleset, mert az velünk nincs megbeszélve. Tehát az váratlanul fog minket érinteni, és bizony ebben a váratlan helyzetben senki nem tudja, hogy ő valójában majd hogy fog reagálni. Hogy érkezik be, megüti-e magát esetleg, nem üti meg, rosszul vesz egy levegőt, félrenyel, stb. Ezek mind annak a kockázatát rejtik, hogy esetleg tragédia legyen a vége, miközben egy egyszerű mentőmellény simán fenntartaná vizen, és nem lenne miről beszélgetnünk. Mindenki, mert a józanész azt diktálja, ugye, ha látunk egy fuldoklót, ugye, akkor beszéljünk erről, látunk egy fuldoklót a vízből, azonnal le a póló, le a gatya, és gyerünk be hozzá, és a többi. Miközben mi magunk sem biztos, hogy rendelkezünk avval a megint csak vízbiztonsággal, fizikai állóképességgel, technikákkal, és a többivel, hogy erre alkalmasak legyünk. Sajnos el szoktam mondani, hogy ha visszanézzük hosszú-hosszú évekre a statisztikákat, nagy százalékban, amikor valakik megpróbáltak, amatőrök, tehát a vízparton állók, megpróbáltak segíteni egy fuldoklón, akkor általában mindenki oda veszett. Tehát ez szokott lenni a történet vége. A szakértő szerint sokkal nagyobb energiát kellene belefektetni a probléma megelőzésére, mint sem az utólagos segítségnyújtásra. Valaki nem olyan ügyeske, ne adj Isten az, nagyon ittassan, vagy valami más befolyásolás alatt áll, és megy be a vízbe, és még azt is látom, hogy nem akar megállni, megy befelé. Én sokkal nagyobb energiát tennék egyszerű állampolgárként abba, hogy megpróbáljam vissza
fordítani, gyere vissza lebeszélni róla, és a többi. Ez sokkal több, mint hogy megvárjuk, amíg megtörténik a baj, és akkor Johnny Weissmüllerként megpróbáljuk esetleg kimenteni. Még egyszer hangsúlyozom, nagyon kicsi sanszal. Teljesen más természetesen, hogyha ott a helyszínen rendelkezésünkre áll valamiféle segédeszköz. Tehát akinek mondjuk van egy csónakja, az nem mondom, hogy maradjon a parton és nézze végig, amíg egy polgártársunk ugye megfulladt, tehát az butaság lenne. Tehát ebbe az esetben igen. De úgy, hogy ő csak beúszik, és akkor majd megfogom, és kihúzom, és stb. Nem utolsó sorban, amikor valakit bent látunk fuldokolni a vízbe, nagyon sok esetben, sőt, azt mondom, az átlagemberek nem is nagyon tudják felmérni a valós távolságot. Tehát ami olyan úgy néz ki, hogy jaj, egy 5-6-ot csapok és ott vagyok, az valójában nem annyi, hanem sokkal távolabb van. Plusz még mellette ideges is vagyok, de nem úgy veszem a levegőt, nem úgy csapkodok, és mire odaérek, már valójában majdnem, hogy engem is menteni kéne. És ebből szokott lenni a gond. Nem is tudom, hány ilyen esetünk volt, hogy tényleg fiatal kisgyerekek mentek be úgy, hogy tudták a környezetben, hogy nem tudnak úszni. És ennek ellenére senki nem szólt nekik, hogy ne menjetek beljebb, ott már bizony mély, ott már sodrás van, ott már egy kis áramlat is elviheti, és a többi, és a többi, és ugye ebből azért elég komoly tragédiák születtek. Ha ekkor az ott lévő felnőttek, vagy józanabb gondolkodású fiatalok közbeléptek volna, és megpróbálták volna megállítani, lehet, hogy számszerűleg érzékelhető tragédiától mentesültünk volna.